a mai jó videóban. Ebben a mai videóban fogunk csinálni egy, ilyen magas lépcsőn kell felmenni, úgyhogy közben mutatja a szint, és akkor rá kell mennünk arra a bizonyos színre, és közben és be kell kockáztatni, én most nem kockáztatok annyira. Ha valaki ki szeretné próbálni ezt a játékot, akkor majd a játék, amikor kivittem, ha kiviszem, akkor el fogom mondani a játék nevét, és akkor ezáltal ti is tudtak belépni Robloxon, ha van. Elsőt kivittem. Már 150 gyémántom van. Ez menő azért. Most nem ugrok oda. De... Szóval nagyon kell kockáztatni, hogy mikor, hogy ugratsz, tehát hogy fordulj be. De én nem megyek tovább oda. Már túl messze van. És tudod, hogy elkezdünk ugrani, és leesnék. Jaj, már nem kockáztatom be. Pedig oda ugye még elugrálhattam volna. Amúgy nem vagyok olyan magasan azért. Kockáztassam be? Jó, menjünk. Menjünk, haladjunk, akkor érjük el a végét. Én úgy is mondom, hogy kockáztatással előre haladsz. Például én is kipróbálom, és ha tetszik, folytatom. Nem, de még elugrottam, semmi értelme. Oda még elugrottam, de amúgy még tényleg semmi értelme nem volt. Siess. Ott van. Nem, kettő. Oda elugorhattam volna még, de mindegy. Ja, megint nem nézd. És közben kapjuk ezeket a gyémántokat. 5, 4, 3. Ezt megkockáztattam. Mondjuk azon álltam, tehát, hogy szerencsére nem az a játék lényege, hogy eltűnik, ugyanúgy eltűnik alattad a blokk, csak hogy halásra, akkor meg a lépcsőt kell újra kezdeni. De úgy már elég magasan vagyok. Odaig már elsütöttem volna. Amúgy itt láthatjuk jobb oldalon, hogy hol tartok most per pillanat. Ja, mi az fekete? De hogy milyen kedves ez a játék, hogyha nem tudná valaki angolul a színt, az így kimutatja azért, hogy red, valaki... Elhiszem, hogy mondjuk egy kisgyerek nem tudja, de legalább akkor ott van, hogy piros. Külön. Én még csak azt nem értem, hogy Roblox szinte miért minden játékban angolul van. De hát nekem mindegy, csak azért mégis megkérdezném, megkérdőjelezném. Magenta. Hogy tart már valaki fent ott? És az elvileg, hogyha felmész a lépcsőn, hogyha felmész ott a sok-sok messzi lépcsőn, akkor elvileg lemehetsz egy hullámvasatot, amit így jobb oldalon lehet látni. Purple. Ha, szerintem. De örülök, hogy nem kockáztattam meg. Gyerünk, citrom. 7, 6, még
Már 445 gyémántom van. Ja. Szerencsére most nem szerencsére, az nem szerencsére, viszont halleluja, nem olyan lent kezdtük, mint én azt vártam. Hű. Most nem azért, de ez a játék nagyon nehéz. Ha tetszik ez a videó, csapassatok egy lájkot és iratkozzatok fel. És akkor még tudom, hogy csináljunk Robloxos videót. Leestem. Oda leestem. A jobb oldalon látjátok. Oda leestem. Itt kezdem újra? Nem áll. De! És 2 életem van, szóval kezdem az elejétől, hát. Nem megyek tovább. Kezdhettem félútig előről. Mert láthatjátok, lejjebb estem. Nem kicsit. Sajnos előről kezdem, de legalább addig is gyűjtjük ezeket a gyémántokat, de végén nem tudom, hogy ezek a gyémántok most per pill, nem tudom, hogy mire kell, vagy mire jó egyáltalán. Nem, már nem. De úgy egész hamar visszaugráltam a szintemre. Hurray! Szürke. 6, 4, 3, 2, 1. Nem kell semmi se. Most innen nem szabad leesnem most így. Vagy nem szabad annyira elcsesznem. És amúgy azt láttam is, hogy oldalt simán fel lehet ugrani. Szerintem már közel. Már van a sárga. Amúgy tovább jutottam egy jó messzire. De ha nem is ugrálok, akkor is kapom ezeket a gyémántokat. És amúgy... ez a lépcső menetelés nem... Őszintén ez nem a én játékom, de... Mert úgy nem azért lépcsős házban élek, de nem szeretek lépcsőzni. Veletek van olyan, hogy valahol ilyen lépcsős dolog van, és nem akartok így pont most lépcsőzni. Velem nagyon sokszor meg szokott esni. Na, 3-asával kapom a gyémat. Ez menő, haladunk. És ez a... Na. De amúgy mindjárt felérek. Sokkal rövidebb lesz ez a videó, mint azt én vártam. Épp hogy ide értem. Azért még tovább mentem. Ott maradtam volna. Amúgy mennyi lépcső van ahhoz képest? Kicsit rövidebbnek néztem, vagy mondjam. Ezt az egyet még bevállaltuk. Belefér ez. Nem értem. És kivittem. Vagy ez most mi? Kivittem.
És lehet feljebb menni? Nem. Szerintem kell feljebb menni. Szerintem itt fellépcsőzök, megnézzük, hogy... Jaj. Most hittem rá, hogy lépcső is van, ami mögöttem átjön. Nem, de meghalok, hogyha a feketézzérek. Tehát most futok. Ezt a lépcsőt nem akartam kipróbálni, mert ti tudtok így futni a lépcsőn. Én legalább sokkal gyorsabban gyűjtöm a gyémántokat. Egy repülőszényeget, ha így lehetne gyémántért venni, ezerért megvenném. Esküszöm. Valaki lefele fut. Ja, hogy nem halok meg? Már azt hittem. De úgy menő. Tök jól ki lett találva. De hogy messze vagyunk még? Inkább így. Gyorsabb. Na, már látok valami kék bigyuszt gyémántal, de ott lehet. Nem kell. Felértem. És ez mi? Nagy vízi csúszdán leletes. Csúszunk le, hát most miért ne? Próbáljuk. Itt nem is csúszok le. Várj. Akkor hol a hullámvasút? Ezt most nem azért megnézném. De amúgy valaki volt már ebben a játékban? Jaj, és tudod, na szegény itt esne le. Vers. Ez Robuxért. Nem a... Ezt kipróbálni. Ez menő. Ezt kipróbálom. 1057 lépcsőt tettem meg. Itt sokkal könnyebb felmenni, mondva meg izgalmasabb is. De miért? Na jó. Na mindegy. Nem volt valami nagy szisztéma. Akkor várjál, segítek. Akkor megnézzük, hogy melyik volt ez. Ha ki szeretnétek próbálni, akkor elmondom. Ha végre be is tölt. Ez a Klimkorol Tower. Nem tudom, hogy mondjam ki ezt. Ha tetszett ez a videó, csapassatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és írjatok meg kommentbe, hogy melyik legyen a 3 közül. Doors, Color or Die, vagy
a logós